Na sziasztok! Hát üdv az újabb videóba, gyertek ma velünk Gentbe és Brugesba! Ez itt már Gent, ahol most jelenleg vagyunk, de mielőtt beszélnénk a városról, beszéljünk arról, hogy milyen volt az ide vezető utunk. Először is Dinantból indultunk el, és olyan jó 2 órás út vezetett minket ide. Az alatt, az idő alatt kicsit megismerhettük az autópályát, ki van világítva így általában esténként, nem tudjuk, hogy ennek mi az oka, illetve, hogy ingyenes az autópálya, de ennek az az egy hátránya van, hogy nincsen WC, vagyis hát a benzinkutakon van, de fizetős a WC, és elég ritka sajnos. Az állapota is helyenként rosszabb minőségű, néha még a kátyukat is kell kerülni, de ezt otthonról már megszokhattuk. Menjünk, sétáljunk! I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head. Szóval, amit még nagyon a figyelmetekbe ajánlunk, az az, hogy ha autóval érkeztek ide meg Belgiumba, azon belül is Gent városába, illetve a többi nagyvárosba, mint Antwerpen vagy Brüsszel, akkor a városnak a honlapján be kell, hogy regisztráljátok ingyenesen az autótokat, hogy ebbe a bizonyos környezetvédelmi zónába be tudjatok hajtani. Ezt ide a videó alá be is fogjuk majd tenni, hogy hol tudjátok a kocsitokat regisztrálni, hogy véletlenül se kapjatok büntetést. Na, megmutassuk erről a csodás városról az érdekességeket? Ha igen, akkor gyertek velünk! All I got is this Polaroid picture of us from June 24th. It's where I kissed you for the first time. Laid on your sheets, you gave me your heart and said you trusted with me. But all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention. Itt vagyunk jelenleg most a katedrálisnak a tövében, átjöttünk a hídon, és olyan gofré illat lengi be ezt a részt, hogy hihetetlen. Kedvem támadt megkóstolni. Ugye előbb Merci említett a gofré illatot, és itt vagyunk most a Leje folyónak a partján, ahol lehet ücsörögni, lehet kenut bérelni, lehet menni kenuzni. Mi pedig most keresünk egy gofrizó helyet, hát ha találunk valami olyat, amitől megjön az étvágyunk és eszünk egyet. Csak közben elmentem WC-re, és egy kicsit elment az étvágyam a gofritól. Elég koszosak ezek a WC-k. Hát ezek a nyilvános WC-k valóban nem elég tiszták, de hát az embernek van az a pillanat, amikor a szükség nagy úr. Úgyhogy elmentünk, aztán gyorsan el is iszkoltunk. És most, hogy így visszatérjünk az étkezéshez, akkor van itt ez a jó kis burgerező. Láttuk, hogy milyen incsiklandó burgereket szolgálnak fel, finom belga sült krumplival. Ott a gofrizó, az van kiírva, hogy homemade, már hívogat is. Veszünk egyet? Gentben egy nagyon érdekes ilyen egyveleg van, mert valahol hollandul látjuk kiírva a dolgokat, valahol meg franciául, és se tudom, hogy milyen nyelven fognak hozzászólni, mert ugye a hollandot az még az ember csak-csak, hogyha tud, egy kicsit németül megérti, de a franciát? Hát számunkra kedvező gofris helyet még nem találtunk, viszont ezt a helyet nekünk itt ajánlották, hogy kóstoljuk meg mindenképpen a sült krumplit, hiszen a belgák arról is híresek. Gyerünk be! You're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. Ezek ilyen igazi, tradicionális belga sült krumplizók, és itt vannak a szószok. Mi egy andalus szószt és egy bernoás szószt választottunk a sült krumplinkon. Beszélgetnek a krumpli fölött. Mindennel megpakolták már, és még mindig itt vár mindenki. Mindenkinek kopog a szeme az éjségtől. Mert nagyon jól nézem úgy ki. Na, megvan a cuccocska. Nézzétek meg, milyen jól néz ki. Ugye az amerikaiak, azok amikor ide jönnek Belgiumba, azok nagyon csodálkoznak arról, hogy nem csak ketchuppal lehet enni a sült krumplit. Az amúgy nagyon finom, önmagában is nagyon finom sült krumplit, hanem ilyen finom majonéz alapú szószokkal. Isteni! Minden áron ki akartuk próbálni ezt a bazsalikomos szószt, hát lássuk, hoztam ebből is. Kóstoljátok ti is majd meg. És lefolytjuk a sorsat egy kis édessel, találtunk végre egy szimpatikus,
belga gofrizót. Na, megvan a belga gofrink. Nagyon finom. Nem túl édes, de mégis a cukor rá van karamellizálódva ide a szélére. Nagyon finom. Amúgy, hogyha erre jártok, akkor mindenképpen figyeljetek oda, mert most már másodszor fordult velünk elő az, hogy ki van írva, hogy mennyibe kerül a gofri, amúgy ez 4 euró volt, és megkérdezte készségesen az eladó, hogy mit szeretnénk még hozzá, csoki szószt, vagy gyümölcsöt, vagy bármit, és akkor utána, mikor mondtuk, hogy ez is kéne, az is kéne, akkor illetve jöhet, azt gondoltuk, hogy hát biztos kicsit csepegtet egy kis belga csokit rá, tesz rá egy-két szelet banánt, vagy eperet, vagy akármit, ami éppen kapható. És akkor utána Mercivel beszélgettük, amíg készítette a gofrit, hogy vajon ez is extra? És hogy fizetni kell érte? És aztán szólt, hogy igen, fizetni kell. Képzeljétek el, pár banán szeletére elkértek volna plusz 5 eurót, a belga csokiért pedig 2-t. Got a million stupid reasons not to call. It's just that I want to. Do you remember how we pulled the jigs in the basement to get away from the world that we couldn't fit in? How we used to walk those empty. Ugye Gent nem csak a gyönyörű jóvárosáról híres, hanem többek között a mögöttem látható Szent Bavó katedrálisról is, és található bent egy nagyon szép oltárkép, ha nyitva lenne, akkor meg tudnánk nektek mutatni, de sajnos zárva van, amelyet Jan van Eyck festett. Ugye Gent nagyon híres még, amit még nem említettünk, a belga csokijáról, és egyetem is található ebben a gyönyörű szép városban. Van itt egy olyan, hogy Graffiti Street, érdekel? Akkor gyerünk, nézzük meg. Na, ide is értünk, már itt lehet érezni a festék szórónak az illatát. Itt is valószínűleg úgy van, mint Miami-ban a Wynwood város részben, hogy ebben az utcában a művészek, az ilyen jellegű művészek kiélhetik a vágyaikat, és mindenfélét ráfirkanthatnak, illetve festhetnek a falakra. Képeken amúgy biztos, hogy nagyon jól néz ki, de amúgy semmi extra, csak egyszerűen színesek. Nem láttam olyan nagyon extra graffiti festményt, mint Miami-ban. Ugye láttátok azt a videónkat is? Jelenleg most itt vagyunk Gent városának a központjában, és hogyha itt a villamos mögé néztek, akkor a Gravenstein kastélyt láthatjátok, ami jelenleg múzeumként működik, a 12. században épült, és még kínzókamra is található benne. Ebben az amúgy gyönyörű multikulti országban azért azt hozzá kell, hogy tegyük, hogy 11 millióan élnek, eléggé kevert a népesség. Vannak itt mindenféle népek, akik hol hozzátesznek, hol elvesznek az ország értékeiből vagy értékeihez. Jelenleg itt állunk a Gravenstein kastély tövében, és nézzétek meg, hogy itt a csatornákon hajós körutat is lehet tenni, és onnan lehet a vízről megcsodálni ezt a gyönyörű középkori kastélyt. Belgium egyharmada Magyarország területének, és ehhez képest 1 millióval többen élnek itt, mint Magyarországon. Annyira jól néz ki ezek a színes téglából kilakott házak, pont rásüt a nap, nagyon tetszik. Ha az ember leleményes, akkor mindig, minden helyzetben megtalálja a spórolásra a módot. Ők például itt hoztak egy ilyen felfújható csónakot, és azzal csónakáznak. Hát nem jó? Kezdtünk most már Brugesba, és megtaláltuk a szállásunkat, nagyon közel vagyunk a belvároshoz. Egy ilyen kis utcácskába parkoltunk le, és elvileg itt lesz bent. Megtaláltuk a hotelt, most pedig elindulunk az esti sétánkra. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy így elő fognak-e jönni az emlékek. Az az egy emlékem megvan, hogy amikor itt voltunk, akkor innen foglaltuk a kompjegyünket, és innen, vagyis hát innen indultunk el reggel gyorsiramba egészen Calais-ig, hogy átkompozzunk Doverba. Néha a neten így felszokott jönni, hogy vannak ilyen különleges épületben lévő McDonald's-ek a világon. Ez is egy olyan,
nézzétek meg, hogy pontosan beleillik így a városnak a környezetébe. Nem hoztam meg jobban a gusztusomat, de akkor is jól néz ki. Run away, run away. You need to the sea. We gotta let the music play. Cause life is still mystery. Most itt állunk Bruges-nak a főterén, ezen a nyüzsgő téren, és ez pedig a legmagasabb pontja Bruges-nak, ez a Belfort torony, és oda a tetejére lehet felmenni, ennek a középkorban épült kilátónak a tetejére. A Belfort torony szomszédságában látható ez a másik gyönyörű szép épület, ahol a városházi tanács működik, és hogyha itt megnézzük, a térnek a közepén áll egy emlékmű, és tele van étteremmel. Az összes színes háznak az aljában működik egy étterem, terasszal, nézzétek meg, marha jól néz ki. Mindenképpen ugye az volt a terv, hogy az esti órákban fogunk ide megérkezni Bruges városába, és fogunk egy sétát tenni, ami hála Istennek össze is jött, és előjött belőlem is most egy olyan emlék tulajdonképpen, mint ami 5 évvel ezelőtt itt történt velünk, hogy egy kis utcába kiválasztottunk egy éttermet, beültünk, és akkor jött az ötlet, hogy mi lenne akkor, hogyha másnap átmennénk Nagy-Britanniába komppal, ugye akkor a britek még az EU-ban voltak, és nagyon egyszerű volt, egyszerűen csak megvettük a kompjegyet online, oda mentünk, és álltunk is fel a kompra, és zúztunk London irányába. Itt már megjött a Jézuska, úgy látom. Tele van diótörővel. Ezt sosoljátok. Csoki. Aztán megyünk a következő üzlethez. Csoki, csoki és csoki. És akkor joggal tehetjük fel, hogy vajon a belga, vagy a svájci csoki a finomabb. Hát ez is ízlés kérdése. Igazából a különbség az ízvilágában rejlik, még a svájci csoki az inkább sejmesebb, krémesebb, sokkal inkább hétköznapiabb ízű, addig a belga csoki az a merész ízvilágáról és a textúrájáról ismerszik meg, valamint rengeteg díszítés található rajta. És én, mint csoki szerető ember, azt kell, hogy mondjam, hogy mind a kettő isteni finom, és nem tudnék sohasem dönteni, hogy melyik a jobb. Kiérve a csoki falváról, itt van a városháza. És akkor most, ahogy így közelebb jöttünk a városházához, láthatjuk, hogy milyen részletességgel van megcsinálva. Például ezek a szobrok is, meg ott az összes cím. Jó reggelt! Hát megérkeztünk ide Antwerpenbe, és a tegnapi videóban bemutattuk nektek Bruges-t, illetve Gentet. A kettő várost akartuk így szembeállítani, hogy melyik lehet szebb, vagy melyik felkapottabb, és nekünk így igazából Gent tetszett jobban, mert még nem annyira felkapott, mint Bruges, viszont gyönyörű szép volt az óváros része, és ajánlom nektek is, hogy ejtsétek útba. És most már itt sétálunk Antwerpennek a belvárosában. A parkolása szintén úgy működött, vagyis a behajtása a belvárosba szintén úgy működött, mint Genbe. Be kell regisztrálni az autót egy internetes oldalon, és akkor utána be tudsz hajtani ebbe a környezetvédelmi zónába. Link a videó alatt. Itt a belvárosban egy üzlet előtt parkoltunk le, és megkérdeztük, mert ott kint cigiztek, megkérdeztük tőlük, hogy le lehet-e parkolni, és azt mondták, hogy augusztus 1-től már nem lehet itt az utcán leparkolni a belvárosba, de viszont nagyon segítőkészek voltak, és adtak nekünk egy jegyet, így ott állhatunk szerencsénkre. Nézd, Merci! Itt is van egy olyan sült krumplis, ahol tegnap ettünk, de ma nem eszünk itt. Ma mást fogunk kipróbálni. Itt vagyunk most az Antwerpeni katedrálisnál, és 12 euró per fő a felnőtt belépő ide a katedrálisba. Ide mi most nem fogunk bemenni, hogyha ti nektek van kedvetek benézni, akkor nézzetek be, hiszen Rubennek, a híres művésznek az alkotásai itt vannak kiállítva. My dreams, and now I'm losing sleep. What
Jelenleg itt állunk ugye Antwerpennek a főterén, és itt áll középen egy ilyen nagyon érdekes szobor. Fölül az embernek a kezébe van egy készfej, mégpedig azért, mert a legenda szerint volt itt egy óriás, aki a folyón pénzt szedett, aki azoktól a hajósoktól, akik ide be akartak egyszerűen hajózni, vagy ki akartak kötni, és egy bátor ifjú ennek az óriásnak fogta és levágta a kezét, hiszen az óriás is ugye, akik nem fizettek neki, levágta a karját és a folyóba dobta, és az a bátor ifjú ott a szobornak a tetején vetett véget ennek, és ennek emel emléket tulajdonképpen ez a szobor itt a város közepén. Alig pár lépés jöttünk el a főtéren található Bávószóvoltól, és már itt is vagyunk a Diva Múzeumnál, az egyik legnagyobb gyémánt múzeumnál, és itt a mellette található összes üzlet, itt már csak az ékszerekről és a csillogásról szól. Gyertek, nézzük meg a folyópartot is. Leértünk a folyópartra a gyémántok után, és ez itt mögöttem a Antwerpennek az egyik legfontosabb erődje. Ez védte a várost az ide érkező rossz akaratú hajósoktól. A városnak számos erődje van, még nem csak ez az egy. Antwerpennek a folyóját Scheldének hívják, itt már jelen van az Árapel jelenség is, ami nagyon nagy hatással van a hajózásra, mert itt található meg Európa második legnagyobb kikötője. Nekem ezek a téglahomlokzatú házak nagyon tetszenek, ez is jellemző itt a Benelux államokban, Svédországban is sok ilyen ház volt, meg vörös fából épült házak, nekem azok is tetszenek. Ha nem láttatok azt a videósorozatot, akkor nézzétek meg! Kerestünk nyilvános WC-t itt is a városban, de úgy látszik, hogy így Belgiumban nem jellemző az, hogy nyilvános WC van, úgyhogy bekérezkedtünk ide ebbe a kávézóba, ahol különféle kávé különlegességeket lehet megkóstolni, és ha már ilyen kedvesek voltak, akkor gondoltuk, hogy megkóstolunk mi is egyet. Ez egy ilyen guatemalai kávé, ettől a Familia Mendeztől, 1700 méterről. Hát nagyon kíváncsi vagyok. Én mindig szoktam vele tenni egy kis barna cukrot, de ebben nincs semmi cukor, de annyira finom, krémes, lágy az íze, hogy ebben nem is teszünk cukrot, ez nagyon finom. Megtaláltuk a belga KFC-t, ezt úgy hívják, hogy Belgian. Ez is olyan sült csirkés tulajdonképpen, mint egy KFC, vagy mint a Chick-fil-A Amerikában. És hogyha ilyet láttok, akkor ajánljuk, hogy kóstoljátok meg, mert nagyon finom, ízletes csirkét árulnak itt, ilyen kis kosárkákban. Most pedig elköszönünk Belgiumtól, nagyon tetszett nekünk ez az ország, jókat ettünk, jókat ittunk, szép tájakat láttunk, szép városokat, Brüsszelt ugyan most kihagytuk, de majd oda el tudunk repülni, és ez volt annak az oka, hogy kihagytuk azt a várost. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, kolompoljatok nekünk, azt az alpesi kolompot nyomjátok meg, hogy értesítést kapjatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!